2008-ban, amikor csatlakoztam a DXN-hez, egy autóbuszvezető fülkéjében arról álmodoztam, hogy milyen jó lehet azoknak, akik ott vannak a 15 éves születésnapon. Idén novemberben pedig egy repülőgéppel én magam is el fogok utazni a 20 éves születésnapon. Én családapaként, akinek 3 gyermeke van, nagyon fontosnak tartom a családot, és azt vettem észre, hogy amióta a DXN-ben dolgozom, és ismerem a DXN a családját, hogy lett egy másik családom, és bármikor bárhol utazunk a világon, akkor az a nagy család, ez igazi családtaként fogad bennünket. 3 évvel ezelőtt voltam először Maláziában, nekem az egy óriási hitet adott a termékekkel kapcsolatban, a céggel kapcsolatban, Dr. Limmel kapcsolatban és a vezetőimmel kapcsolatban. Most ez a harmadik alkalom lesz, hogy novemberben ott leszünk. Én igent mondtam a szabadságra, mondj igen te is, és ünnepeljük együtt a 20. születésnapot. Várjuk benneteket! Fantasztikus érzés egy olyan cégnél dolgozni, akinek már nagyobb van, történelme van. A DXN idén lesz 20 éves, és ehhez a múlthoz egy nagyon komoly értékrend is tartozik, mert nagyon büszkén képviselünk itt Európában. 3 évvel ezelőtt a DXN számomra egy egyszerű üzlet volt. Ma már az életem része, egy életforma. Amikor ma eszembe jut az a szó, hogy család, ez már nem csak a szüleimet, a páromat és a gyermekeimet jelenti, hanem ebben beletartozik a DXN is. Boldog születésnapot!